Mondjam, ma ünnepli a lánysága elmúlását. Ugyanis bekötötték a fejét, vagy a szemét. Gyere drágám, egy kis nagy tapsot neki, legyetek oly kedvesek, csak a bátorságért. Az Egyetlen című dalom ma este elsősorban neked szól, második sorban pedig minden egyes hölgynek. Szervusz drága! Önök Tibor vagyok az Ergóból, az egyik ira. Önben kitisztelhetek? Kívánok, nagy tapsot, és hát nem tudom, hogy örülök neki, hogy megtaláltad az életed párját. Szórakozzál jól velünk itt a színpadon. Szóljon a dal, az egyetlen ma te leszel. Valakinek. Maradj csak itt, táncikáljál. Hívjad a barátnőidet is, nyugodtan, persze.